Sziasztok, sziasztok! Üdvözlünk mindenkit, Igen. Hatalmas öleléssel. Igen, mindig ilyen vidáman szoktunk beköszönni az első beköszönésnél, és most kitaláltuk, hogy újabb utazáson vagyunk, de nem fogunk otthonra beköszönni, majd a helyszínről. Na, aztán lótúró lett ebből a helyszínből. Képzeljétek el, hogy itt vagyunk a reptéren. Jelenleg 3 órát késik a repülőnk, ugyanis elindulunk Portugáliába, Portóba. Szeretnénk megcsinálni a portugál El Caminho-t, és valami jó volt a repülőidő, odaértünk volna este 10 órára a szállásra, most így hajnal 1-2 körül fogunk érkezni, és reggel 8-kor indulnunk el, úgyhogy kihívásokkal kezdődik, de majd nézzük meg, hogy mit tartok. Neked nem is lesz kihívás, mert ha 3 órát alszol, akkor is tudsz menni. Nekem rosszabb, magammal. Ja. Úgyhogy Nekem nem rosszabb. izgulok, első nap megoldjuk, akárhogy. Mondjuk az is egy hátráltatás, hogy pont az első nap 35 km-t kell gyalogolnunk, de ez van, ez dobta a gép, úgyhogy most... Ezért megyünk. Igen, ezért, úgyhogy ti is gyertek velünk, ha elindulunk, nézzük mindig a repülőt, hogy mert vannak járatok, amit töröltek, milyenként reméljük nem törlik, ha nem, akkor hamarosan jelentkezni fogunk Portóban, úgyhogy... A videó elején még nagyon-nagyon jól érezzük magunkat, a végén jól meg... érzek magadat? Persze. 3 órára jöttünk a reptéren. Ennyi, ez benne Feri jól van. érzi magát. Ez benne van, ez benne van. Úgyhogy aki szeretné, a Feri jól érzi magát vele, most hozza ki a reptérre és üljön le vele. Van chipsem, úgyhogy el leszünk egy darabig. Jó? Tehát maradjatok és akkor nézzétek végig ezt a videót. Szóval irány Portugália, El Caminho, 250 km. Jó reggelt, még a harangszó is azért szól, hogy induljunk el. Megérkeztünk szerencsésen tegnap este, az éjjel ránk szakadt az eső, illetve most hajnalba. Itt vagyunk ebben a csodálatos Portóban, mindjárt látni fogtok vele egy kis részletet, és elindulunk a közel 250 km-es túránkra, úgyhogy gyertek velünk, és nem sokat fogunk beszélni, mert a szavak helyett mutassanak mindent a képek nektek. Elkezdtük az első napot. 10 kilométert már értünk, egy kis falunál járunk, Moreira, valami ilyesmi, de mindjárt úgy ránk ver az eső, hogy ilyen felhőket még nem is láttam otthon mostanában. Muszáj elővenni az esőkamátokat, igaz, hogy most még csak ezt a kis lightosabb, a kis rózsaszínbe öltözök, de nagyon félelmetes a felhő, igen. És képzeljük el, hogy még innen nekünk van, hát egy 20 kilométerünk még van hátra, mert 32 volt a mai útvonal, úgyhogy meglátjuk, hogy jutunk el oda, hogy nem. Muszáj eljutnunk, mert képzeljétek el, hogy indulás előtt olvastam a csoportban, hogy nagyon kevés szállás volt, úgyhogy én 3 napot előre lefoglaltam, úgyhogy nincs menedék más szálláson, mert nekünk menni kell oda, ahova ki van fizetve. Úgyhogy gyertek velünk! Így van, esik az eső, ma is, reggel is, délután is, de hát már tavaly kipróbáltuk és működik épségben. Hazaértünk, büszkék voltunk az utunkra, hát ez így lesz most legközelebb is, vagyis ez a legközelebbi útunkon is. Na, mindjárt kisüt a nap és akkor megyünk tovább, jó? Micsoda kaland! A reptéren megismerkedtünk egy gyulai hölgyel, aki szintén tavaly októberben volt kint, ugyanezt utat járja most is, mint tavaly. Mondta, hogy nagyon szép ez az út is, csak rettenetesen macskaköves. Amióta jövünk Portótól, macskakövön jövünk, ami egyébként gyönyörű, csak nem tudjuk, hogy a lábunkat mennyire fogja kielni. Ilyen viszontagságos időjárás van. Nézzétek meg, most meg baromira süt a nap, szinte folyik rólunk a víz. Gyönyörű kis portugál falun megyünk keresztül, ott mennek előttünk mások is. Úgyhogy követjük a menetet, aztán megyünk.
Beérkeztünk egy újabb falu központjába, de nézzétek meg, hogy itt is a temető. A falu központjában van az Úrna temető. Csodálatos kisvárosok, de egyszerűen olyan csend van, mint hogyha az olaszoknál siesta lenne, de nincs siesta, mert a kávézók minden nyitva, hiszen az alándok ott esznek, isznak, de egy ember nem jön velünk szembe a városba sehol. Igen, kényelmetlen ez a macskakő, itt figyelni kell, hogy a bokát kimenjen, mert ugye egyenletlen nagyon a talaj. És megint a felhő. Ja. Szerintem el fogunk egy párszor még ázni, biztos. Szélsőséges az időjárás, az biztos. Közel 15 km Macskakő után megérkeztünk a természetbe. Gyönyörű volt az is, de ezt azért jobban szeretem, viszont érdekes volt látni ezeket a kis portugál falukat. Úgyhogy most szerintem a következő 5-6 kilométeren erdőben megyünk. Mi vagyunk. Igen. Nem tudom, de itt a kála az erdőben mindenhol szabadba terem, és hatalmas ilyen, nem tudom meg milyen hasonlítani, mekkora feje, de mint egy jó nagy harang. A fonya, B fonya, C fonya. Most átmegyünk ezen a kis hídon. Még 6 kilométer van hátra a szállásig. Mai napunk egy 20-21 kilométeres lesz. Azt elmondom, hogy 30-ról akartunk indulni, de ugye az éjjel késő érkeztünk meg Portóba, és a szálláson hallottuk, hogy felesleges a szállásról elindulni, hiszen maga Portót mire kijárjuk, vagy átsétáljuk, az több mint 10 km, úgyhogy a legtöbben azt csináltak, hogy beültek egy taxiba, és a szomszéd faluig eljöttek, úgyhogy mi is így csináltuk, úgyhogy beértük magunkat, úgyhogy ma 21-2 km megyünk. Esőben, szélben, napsütésben, mint hogy látjátok, de csodálatos útunk van eddig. Hát az utolsó 500 méteren vagyunk szerintem nagyjából. Az első napon. Az első napon. 25 kilométerrel zárjuk. Egyébként szép út volt, de sokkal nehezebb szerintem, mint a francia út. Szóval ez az út nem csak a kilométerek útja, hanem a belső útunk is egyébként. Hát ma volt időnk szerintem belső úton járni, és most megyünk, letusolunk, és eszünk valamit, mert ma még nem ettünk. Hozom a citrumomat, amit leszettem egy fáról, mert az üdítőbe ezt szeretném beletenni. Gyertek! Hello!
Mindig érnek meglepetések. Itt vagyunk Ákrosz, vagy Árkosz, most meg sem tudom mondani, hogy hol vagyunk. Azt elmondom nektek, hogy 3 napra előre foglaltam szállást, mert hihetetlen, de mindenhol tele volt, úgyhogy a célállomásunkon nem találtam, most túljöttünk 6 km szem, és eljöttünk ide egy hotelhez, ahol mondták, hogy csak lakosztályban, mint bármilyen lakosztály, tudjuk arról, hogy hát nézzétek meg, hogy mit kaptunk. El Camino úthoz képest van itt egy nagy konyhánk, persze vacsora meg minden lesz, a szállással jönnek értünk pick-uppal és visznek. És akkor itt kezdődik a lakrészünk. Ez itt a hálószoba, itt fogunk aludni. Nagy szoba. Itt a fürdőszoba. WC. Ha úgy gondoljuk, hogy külön szeretnénk aludni, akkor még egy szoba. Igen. És itt tudunk netezni a nappaliban. Nappali tévé és kandalló. Hát elmondom őszintén, hogy szerintem ennek mi van, nagyon nem vesszük hasznát. Elmegyünk vacsorázni, aztán alvás lesz. Azért a 25 kilométert megéreztük. Igen. Csodálatos reggelre ébredtünk, talán mondhatom azt, hogy az utóbbi idők egyik legjobb éjszakája volt. Egy olyan helyen aludtunk, bár most hallatok valami zúgás, mert bekapcsolt itt mellettünk valami, de kint vagyunk a pusztaságban, egy házban, ahol hatalmas nagy csend volt. Este 10 órakor már elaludtunk, és reggel 7-ig ilyen szerintem az életemben nem volt, de jól elfáradtunk tegnap, jól aludtunk, előtte jót vacsoráztunk, úgyhogy most kész vagyunk, csomagjaink útra vannak, várjuk a pick-upos embert, aki jön értünk, és elvisz reggelizni minket egy hotelbe, és akkor megkezdjük a mai kaminyokat. Már itt mentek az előbb párok, úgyhogy reggel 8 óra 12 van, 9 órakor szeretnék mi is megindulni. A mai táv nem lesz egy nagy 18 kilométernek van írva, aztán meglátjuk, hogy mi lesz a vége. Bízunk benne, az idő is jó lesz, most süt a nap, az éjjel szakadt az eső. Mára jósolt a esőt, de már mi ezekben nem hiszünk, azért visszük magunkkal az esőkabátot, meg ilyeneket, úgyhogy gyertek velünk, Barcelos a cél. Barcelos, így van. Én is nagyon jól aludtam végre, abszolút nem vagyok én egy jó alvó, mert minden zaj és minden fény zavar, itt abszolút minden rendben volt. Mert csend volt, sötét volt neked az. És én lelkileg is már úgy kezdek átállni az útra. Még nem 100%-osan, mert vannak úgy fenntartásaim, megint 20 km így magamba, de már erre a 30-ra is büszke vagyok, amit megtettünk. Én meg, nekem ami furcsa, hogy eddig még soha nem éreztem ilyet, hogy csípőm egy kicsit fáj, pedig aztán nyújtottunk este, meg most is bemozgunk, miatt elmegyünk, de most valahogy megérezte, bár megmutatjuk nektek, hatalmasak a bőröngyeink, vagy a hátizsákjaink, és azt cipelnünk kell végig. Van lehetőség arra, hogy elengedjük és elviszik nekünk a következő szálláshelyünkre. Ma így lesz, meg holnap, mert holnap nagyon hosszú 35 km-es távunk lesz elvileg. Ma meg azért küldjük el, mert a hátunk is fáj szerintünk a tegnapi cipeléstől, úgyhogy azt beszéltük, hogyha minden másnap letesszük a hátizsákot, akkor jó lesz. Úgyhogy ma egy ilyen kisebb hátizsákkal megyek. Lehet, hogy jó lesz, de majd nézzétek meg, hogy mekkorák amúgy, amit cipelünk, 10-12 kg volt tegnap. Igen, maradjatok velünk, mert szerintem a csodálatos nap lesz, gondolom én is, így is akarom, hogy legyen. Süt a nap, nem fúj a szél, tele vagyunk energiával, úgyhogy micsoda kaland! És még egy, hogy nagyon-nagyon-nagyon jól esik, amiket írtok. Köszönjük ezt a rengeteg jó kívánságot, és azoknak is, akik tudják, hogy mit jelent ez a zarándokút, és úgy írnak, meg azoknak is, akik nem tudják, de minden jól esik, amit küldtök. Ja, és az elején mondom már a videónak, mert tavaly megkaptam én rendesen a magamét, meg te is szerintem, hogy mi az, hogy egy férfi nem borotválkozik meg. Hát szándékomban áll nem megborotfálkozni, addig, amíg itt vagyunk, járjuk az utat. Én még képzeld el, fésűt se hoztam, állandóan itt vannak a babahajaim, elfelejtettem, és ezeken a kis falukban nem találtam még egyet se, úgyhogy megpróbálok 5 ujjú fésűvel fésülködni. Ez most totál nem erről szól. Ennyi. Maradjatok itt, nem sokára jövünk egy új kalanddal. Egy jó, bőséges reggel után már is úton vagyunk. Tényleg szép nap van ma.
Aztán meglátjuk, hogy mi történik. Santiago, így megyünk, innen indultunk Portóból, és ide megyünk ma, igen, itt szálltunk meg, Salvadornál, Szaóba, itt, most felmegyünk Barcelosba, igen, holnap Ponte de Limába, utána felmegyünk Tuiba, igen, idáig tudom az utunkat, aztán majd megyünk Pontevedra, azt tisztán vagyok, Caldas de Reis, azt meg már megint, és akkor így fel Santiago, úgyhogy jelen állás szerint, ha ránézek a kőre, akkor látom, hogy még pontosan hátra van 209 kilométer. Igen, és mögötted Barcelos 14 kilométer. Igen, de és csak ott van a kő. Santiago. Hát, ezek az adatok egy picit most úgy rémisztőek, de hát igen, Santiago 209 kilométer. A bringások. Jól érzik magukat. Igen. Pont 10 000 lépést tettünk reggel óta. Másfél órája jövünk. Akik itt jártak, hát néhányan hagytak itt ajándékot. Vagyis inkább emléket, hogy itt jártak. Bármilyen nehéz is az út, bárhol jársz, mindig visszahúz. Lépteit közt emlékezel, ha felkel a nap, már messze leszel. Nincs benned más, csak a vágy, hogy menned kell. Menned kell tovább, menned kell. Menned kell tovább, menned kell. Menned kell tovább, csak menned kell. Menned kell tovább, csak menned kell. Menned kell. Menned kell. Mögötted hagyott tettek, mondatok, sok ezer gondolat, mi bánt, segít majd az út. Indulj, lépj tovább, menned kell tovább, menned kell. Menned kell tovább, menned kell. Menned kell tovább, csak menned kell. Menned kell tovább, csak menned kell. Menned kell. Jöttünk itt az úton, és megláttam ezt a gyönyörű fát, és igazából nem tudtam, hogy milyen fa, de megmondom őszintén, hogy mint oly sok mindent, ezt is megkérdeztem a barátnőmtől, aki a mesterséges intelligencia, és megmondta nekem, hogy ez a japán, mi ez, Feri, fa, naspolya, és hogy ehető, a magja nem ehető, de hogy nagyon finom lekvárt is szoktak belőle főzni, úgyhogy én veszek le egy életlevet. Meg azért közelebb megyek, hogy mégis milyen gyümölcs. Nagyon finom. Hello! Hola.
Feri, ezt kóstold meg. Dehogy kóstolom. A magját Én nem vagyok olyan bátor, mint te. Ó. Na? Semmi, csak mondom, ó. Viszek egy pár szemet az útvonaladba. Útra fagy, messze még a cél, nincs is talán, de hajt a vágy, még menj tovább, menned kell tovább, menned kell, menned kell tovább, menned kell. Itt ülünk a vár aljába, a folyó partján. Még van 2 kilométer a szállásig. A mai napot így ezzel ezt a részét lezárjuk. Aztán még este, hogy otthon mit csinálunk, nem tudom, de mindjárt vége a mai gyaloglásunknak. Szerintem jó volt, nem? Jó nap volt. Volt egy kis eső, de már ezeken nem akadunk fel semmi. Tök szép helyeken jöttünk. Holnap folytatjuk. Jó reggelt, mármint annyira nem olyan jó, ahogy látjátok, szakadó eső van, úgyhogy hamarosan indulunk. Tegnap már tudtuk, hogy ilyen időjárás lesz, úgyhogy mint az úton bármikor előfordulhat ilyen, tervváltozás történt. Úgyhogy a 32 km-es távunkat levettük 21-re, úgyhogy kerestünk egy másik szállást. Nézzétek meg! Esik, nagyon sok a víz. Egy szerencsénk van a tavalyi El Caminóhoz képest, hogy csendesen esik, tehát nincs vihar, úgyhogy elővesszük a poncsókat, elővesszük a cipővédőket, minden, és indulunk neki. Azt gondolnám, hogy mi koraiak vagyunk, de már itt lenne malajziai házaspárban meg is reggelizett, úgyhogy indul a kútnak, mi még veszünk egy gyors reggelit, aztán irány a következő állomás. Halihó! Halihó! Reggel 8 óra 04 perc van, és elindulunk, de most még csak reggelizni megyünk, mert ahol aludtunk az Árt Hotelben, nem is hotel, ezek inkább ilyen hostelszerűek, nincs reggeli, úgyhogy itt van egy nagyon jó kis bolt, olyan nagy bevásárló központszerű, és lehet reggelizni, úgyhogy gyertek velünk. Most csak nagyon csendesen esik az eső, de ha így fog esni, akkor semmi bajunk nem lesz. Úgyhogy bízom benne, hogy ez a mai 20 km is kellemesen fog eltenni. Nem zavar az eső egyébként, csak ne legyen vihar. Ezt mondom, tavaly vihar volt, most nincs vihar, és ezt elállom. Feri megmondta, mindenre kell az eső, úgyhogy nekünk is kell az eső. Haj, végre egy kicsit visszább fogott az esővel. Semmi baj nincs, csak képzeljétek el, hogy már a poncsónk alatt is vizesek vagyunk. A gumi rajta van a cipőmön, mégis mintha medencébe járkálnék. Olyan vizes vagyok, de... Hát már jön újra. Igen. Úgyhogy le kell, hogy tegyelek. Nézni az égre, mert... Tessék. Ez nem játék. És nem is vicces. Vége! Nem akarok esőt többet! Pont azt beszéltük, hogy mindenre készültünk az esőben, de valahogy mégse. Tehát még mindig hiányoznak dolgok, ami nincsen nálunk. De nem baj, az ember mindig csak tanul. Egy pár percet tudok csak ezzel a kis kamerába videózni, mert nem vízálló. Úgyhogy ha megszakad egy-egy mondat, akkor csak azért van, mert gyorsan elrakom, hogy az egész utat végig tudjam venni. Hát persze, hogy Viki mindig segít. Nem bírja ki, hogy ne segítsen valamit. Ja, nem bírja ki. De hát az így van rendjén. Az előbb mondtam, hogy ez az út barátoknak is szuper jó lehet. Pont megálltam egy picit beszélgetni két osztrák hölgyel, akik napi 10 kilométert tesznek meg 12-t, barátnők. És így mondom a Ferinek, hogy kiket tudnék elképzelni, és hogyan. Abba biztos lennék, hogyha a lába nem sérült volna meg. Gizi néni ezt megpróbálná, Gizike, és jönne velünk. Szegény Ica néni itt jönne mögöttem végig, ha lenne. Imre bácsi az azt mondaná, Ferike, én veszek egy doboz cigit, azt majd megvárlak 20 km múlva.
hambi is így lenne, csak nem cigit venne, hanem valami jó kis gyümölcsöt, nem gyümölcsöt, nem eszik, csokikat. Amit és nekünk mondaná, adnak. igen, és mondaná, hogy Anitával megvárnak minket a célba. Aztán Hajni jönne velünk, Hajnicska. Még az Ambrus is megkockáztatom. De az Ambrus csak egy dolog ér. Szerinted miért, Feri? Hajni miatt. Há, hogyne. Ember nincs, aki úgy szereti a feleségét, mint az Ambrus, úgyhogy ha én azt mondaná, Ambrus, már pedig megyünk, akkor jönnek, úgyhogy Ambrus megcsinálná. Így volt a Balatonon is. Van elszámot nem hoznám el. Neki ez, ő még ehhez fiatal és mondaná, hogy keke, én visszafordulok. Katiékat mondtam, velük jönnék. István Carlos bírná, Pacskó Évi simán bírná. Szöszi az szerintem azt mondaná, hogy inkább nézlek benneteket a Youtube-on, meg a neten. Én itthonról figyellek benneteket és ütöm nektek a pogácsát. Edith beindulna, meg Elvin is, csak akkor mi lenne a kecskékkel? Ja. Inkább csinálják a sajtot, mint hogy jöjjenek. Szóval azért egy pár embert el tudnék itt képzelni. Abban biztos vagyok, hogy bárki bármivel jönne, gyalog, biciklivel, autóval, kecskeháton, mind azt mondaná utána, hogy ez egy élmény volt. Szuper. Eső megint elkezd esni, hál' Istennek felfrissülünk, úgyhogy irány tovább. Micsoda kaland! A mai ebédünk egy finom krémleves és sonkás tojásos omelett, rizssel és zöldségekkel, ami nagyon finom. És pont most jutott eszembe, hogy nem is tudom, hogy mondtam, vagy nem, hogy erre az útra például Gabit elhoznám, a Baby Gabit. Őszinte vagyok, elhoznám, mert a Gabi is olyan kitartó, mint amilyenek mi vagyunk. Most nem tudom, hogy egy első indulásból neki a 20-25 km milyen lenne, de egy 15-ösre simán bevernék nevezni. Aztán lehet, hogy én gondolom rosszul, lehet, hogy jönne ő is a 30-asra, úgyhogy kiszabadulna egy kicsit otthonról, jönne ő is elkamindozni. Na, erre még harangoznak is. Tessék, Gabi, ráharangoztak, akkor gyere a legközelebbi Amen, útra. gyere! Mai szobánkat, szállásunkat, ami egy luxori hotelnek felel meg szerintem. Jó, hogy ágyunk is van. Nem? De még az, hogy ágy, most kezdjétek el, hogy általánosabban véve ilyen 10 000 forint per fő a szállás itt, 8000 minden. Ez kereken 53 euró volt, tehát ez most 1000 forinttal több. Nézzétek meg, a fürdőt mondta Feri, és medence van, melegvizes, mehetünk fürdeni. Igen, és jövünk is, nem sokára. Reggeli ébresztő, torna, cipőszállítás. Nem száradt meg sajnos tegnap óta, bár hogy is száradt volna meg egy ekkora eső után, de próbálnak valamennyit segíteni azért, hogy ne locsogó cipővel kelljen tovább mennem. Képzeljétek el, a reggeli cipőpucolás után ugye lefutottunk a recepcióra, mivel hogy elvitettük a csomagjainkat tovább, mert majd 30 kilométeres táv lesz, és ilyenkor van lehetőség arra, hogy elszállítsák pick-uppal.
és lejöttünk reggelizni. Olyan gyönyörű reggelünk volt, és olyan felséges, hogy rögtön nekiálltunk, úgy ugrottunk neki, mint az éhen korászok, és elfelejtettük felvenni, úgyhogy már csak a maradékot tudja a Feri megmutatni nektek. De ez is nagyon szuper ebbe a kis, mi ez Feri, fogadó, vagy nem is tudom, hogy mi. Ez szerintem egy magánszállás, igen. Több szobával. Igen, azt hiszem 6 vagy 7 szoba van összesen, néztem, de nézzétek meg, hogy mi volt a reggelink, Feri megpróbálják elmutatni, és nézzetek körül, hogy milyen csodás helyen vagyunk, és mindezt 4 euróval vagy 5 euróval többért mindkettőnknek, mint az összes többi szálláshely, úgyhogy hajrá, nézzetek meg! Nem tudom, milyen kemény lesz a nap, de egy kis lazítás azért most így reggel. 8 óra 11-kor még belefér. Szerintem egy óra múlva már 5, 6, 7, 8, attól függ milyenek az útviszonyok. 5, 6, 7, 8 kilométerre már távolabb leszünk ettől a helytől. Úgyhogy még sok van vissza, tudjátok, micsoda kaland. Maradjatok itt. Milyen nehéz is az út, bárhol jársz, mindig visszahúz. Lépteid közt emlékezel, ha felkel a nap, már messze leszel. Nincs benned más, csak a vágy, hogy menned kell. Menned kell tovább, menned kell. Menned kell tovább, menned kell. Menned kell tovább, csak menned kell. Közel 80 kilométernél járunk, és mindvégig macskaköves úton jövünk, elvétve egy-egy helyen van aszfalt, és először nem tudtam, hogy miért, de utána néztünk. Kiderült, hogy ennek történelmi dolga is van, hogy őrizzék a történelmet, meghagyták ezt a dolgot. Ezen kívül itt nagyon nagy iparág a kőmunka, kőfaragás, és hogyha a falvakban például egy kisebb hiba van egy úton, akkor nem kell aszfaltozni, csak felveszik a követ és lejavítják. De talán a legnagyobb dolog, amiért macskakő van a falvakban, hogy Portugáliában nagyon nagy a csapadék, ezt hogy mi is tudjuk, és a vízelvezetés szempontjából nagyon fontos ez a macskakő itt, hogy el tudja vezetni a vizet, mert sima aszfalton csak átszáguldozna. Úgyhogy ennek nem csak történelmi, nem csak esztétikai, hanem praktikai oka is van. És a legfontosabb talán még az is, vagy nem a legfontosabb, de fontos, hogy nagyon sokan pont ezért jönnek ide turisztikailag, hogy megnézzék, hogy milyen a macskaköves Portugália. Itt az ország szimbólumává válik. Mi pedig megtapasztaljuk, mert a Feriek már majdnem csak, hogy visszafolyagban fák is síratják, olyan közel tanult, feledni nem tudod. Megjött a remény fénysugara, ott a hegyekben már napsugarat látunk, és az előrejelzések azt mondják, hogy lehet, hogy vége van az útunkban az esőnek, és innen 26 fokok jönnek, úgyhogy nagyon jó lenne. Elég volt ez a 4 nap, 3,5 nap szakadó eső, úgyhogy csodáljuk a napot, és hívjuk magunk, hogy jöjjön velünk, ahogy ti is. De reggel egy új napra ébredsz, és menned kell tovább. Eső, szél, vihar, a sár az útra fagy. Messze még a cél, nincs is talán, de hajt a vágy. Nagyon sok helyen, ahol jövünk, találkozunk ilyen kis pihenőhelyekkel, amiket a szemben lévő házak tulajdonosai nem bántanak, nem zavar őket, hogy letesznek ide mindenféle emlékeket, hogy itt hagytak, kövekre írnak, hogy kik ők, és én annyira szerettem volna hozni fényképeket magunkkal azokról, akiket elvesztettünk már, és elfelejtettem, pedig én is itt akartam hagyni őket, hogy értünk, gyalogolunk, de most rájöttem, a következő szálláshelyen kérek nyomtatási lehetőséget, és ki fogom nyomtatni a fényképeiket,
És elhozom, mert nézzétek meg, hogy mi mindent letesznek ide. Have a nice day. Thank you. Okés. Már is hagytunk egy kis történelmet magunkból a múltnak. Igen, és hogyha találunk egy követ, mint például itt egy kő, ez üres, akkor én erre rá is írom azt, hogy Sihel. Ferri kötőjel Viki, és itt hagyjuk ezt. És ezt ide rakom, és le is fotózom. Kagylója van, igen. Megálltunk kereken 18,5 km után először egy erdőben, egy háznál, és nézzétek meg, hogy ilyen szállás lehetőségek is vannak. A srác a teraszon sátrakat ad ki, úgyhogy aki éjjel erre vetődik, vagy napra és nincs szállásra, az itt meg tud szállni. Gondolom van zuhanyzója, nyilvános WC, úgyhogy ez is egy megoldás. Drága borívó barátaim, Borissa barátaim, hát ilyenből még sose ittam egyébként bort. És elmagyarázta a csáv, hogy azért nem kapok én ilyen pohárba, mert... Mit mondott Viki? Félre megy a számba? Nem, vagy? hanem abból úgy tudsz inni, hogy jól esik, és iráig boros leszel. Ebből csak az órod csél bele, és nem tudsz inni. Na, tehát... Hát összefőzne. Kicsit szerintem valamivel pürésítik, vagy... Egy laza ebéden vagyunk túl, ugye egy levest ettünk, és egy jó nagy hegyet másztunk most így hirtelen. Ez szerintem van egy 10%-os emelkedő, nem? Csak fel. Azért így a 23 kilométernél hegynek feljönni, nem mondom, hogy... Csak jó. Azt nem tudom, hogy honnan tudja ez az egész út, ha megeszünk egy csokit, mindjárt jön egy 10%-os emelkedő. Hát igen, ez a menet, ez volt az, hogy humána, most már aztán na. Hideg van, de nem paraszkodunk, mert nagyon jó itt, hát azért jöttünk, hogy érezzük ezt a feelinget, és hát megkaptuk, szó szerint, dupláját Dagi, is. itt lenne, most mondaná, keresd a hibát, mert nincs jel. Ez az. Semmi baj, azért jöttünk, hogy elvesztünk és megtaláljuk önmagunkat, de mindjárt meg lesz.
Le kell, hogy tegyem ezt a kamerát, mert nincs csík, nincs jel, és lehet, hogy rossz fele jöttünk. Ó, nem. Hát oda föl ne. Itt vagyunk, megkezdjük az 5. napunkat, verőfényes napsütésre ébredtünk, ami szerencse, ami nem szerencse, hogy mindkettőnknek a lába azért már oda lett. Ferinek nagyon fájnak a bütykei, nekem vízholyag van a lábujjaim között, úgyhogy neki indulunk. Azért tegnap ez a 30, nem is tudom mennyit mentünk, 32 kilométer sziklán hegyen odavert. És ez mennyi euró volt egyébként? 30 euró kettő. 30 euró. Plusz 6 euróért tudtuk mosni szállítós géppel egy adagot, és este transfer elvittek minket egy étterembe vacsorázni. Itt a kulcs. Akkor hadd szóljunk. Ugye ez egy nagyon jó szolgáltatás, azt még talán nem is mondtuk el. Most már mi is élünk vele, nem csak eddig nem, de most már igen, hogy aki tudja, hogy hol lesz a következő szállása, az leteszi a bőröndjét és viszik tovább. Nézzétek, van ilyen is, aki nem hátizsákkal, a bőrönddel utazik, most már rájöttünk, hogy ők este normálisan felöltöznek, elmennek sétálni egy adott helyen, úgyhogy... Ráírod a címet a táskára, és jönnek és szállítják tovább. Megálltunk, mert mind a kettőnknek van egy kis sérülése. Itt nehezebb. Igen, ez kemény basszus. Igen. De bemutatom még mindjárt a Feriét is. Én nem mutatom meg. Ferinek meg képzeljétek el, hogy nem mutatom fényképernyő, nem? Az a baj, hogy én rajta lépkedek. Igen, a Ferinek itt a kis ujjának, itt a talpán, ezen a részen van itt egy nagy vízholyag. De még szerencsések vagyunk, hogy csak vízholyag van, mert valakinek vérholyag is van, úgyhogy bár még van hátra 130 km. De megsajnáltalak és tiszta 100%-os narancsot facsartattam neked, hogy gyógyulj. Megérkeztünk a mai célállomásunkhoz, Tui városába. Ezen a városnak a közepén van egy folyó, mint a Duna, vagyis gondolom, mert még nem értünk el odáig. Amikor áttérünk a hídon, akkor a híd másik fele már Spanyolország lesz, úgyhogy pár lépés múlva elhagyjuk Portugáliát. Csodálatos helyeken jártunk itt a portugál falvakban, és egy mondatot el szeretnék mondani, hogy egy ismerősöm egyszer azt mondta, amikor mondtam, hogy megyünk külföldre, azt mondta, hogy ne a nagyvárosokat nézzétek meg, menjetek és nézzétek meg a falvakat, hogy élnek a helyiek, így ismeritek meg az adott országot. Most már Franciaország után Portugáliában is így vagyunk, hogy valóban végiggyalogoltunk 100 kilométeren vagy 150 kilométeren falvakon, ettünk portugál embereknél, aludtunk portugál embereknél, megnéztük, hogy élnek, és tényleg sokkal több mindent mondott el. És csak úgy tudnám lefordítani magyarra, hogyha valaki eljön Magyarországra és Budapestre jön az Andrássy útra, akkor nem biztos, hogy azt tudja meg, hogy milyenek vagyunk mi magyarok, hanem azt, hogy mit vár a turizmus, úgyhogy mi Portugáliát csillagos ötösre értékeljük, és most megyünk, átlépünk a határon és megyünk Spanyolországba, irány Santiago. Bármilyen nehéz is az út, bárhol jársz, mindig visszahúz. Lépteit közt emlékezel, ha felkel a nap, már messze leszel. Nincs benned más, csak a vágy, hogy menned kell. Menned kell tovább, menned kell. Menned kell tovább. Elhagytuk Portugáliát, irány Spanyolország. Sok-sok kilométer van még előttünk. Mögöttünk meg türelmetlenek az emberek. Hát hajrá! Menned kell,
tetted hagyott, tettek, mondatok, sok ezer gondolat, mi bánt, segít majd az út, indulj, lépj tovább, menned kell tovább, menned kell, menned kell tovább, menned kell, menned kell tovább, csak menned kell, menned kell. Megérkeztünk 23 kilométer után, elfoglaljuk a szobánkat. Ez is egy ilyen El Camino-s hotel, nagyon egyszerű hotel. Nézzétek meg, miniatűr szoba, egy zuhanyzó WC-vel, pont elegendő. Arra, amire jöttünk, arra tökéletes. Olyan közel jött a múlt, feledni nem tudod, lépj te hidd el, újra élet át, hiába fárad már. Itt vagyunk Spanyolországban, nem akarok kiabálni, de hát 21 óra 18 van, és még süt a nap. Tök világos van, tehát majdnem csak fél 10 van. Azért nem semmi. Ismét a reggeli asztalánál ülünk, megesszük a mai reggelinket és indulunk egy újabb útnak. Spanyol részen vagyunk, most jelen pillanatban Tuiban, úgyhogy innen már csak 5 nap és célban érünk, legalábbis bízunk benne, de nagyon fontos. Tegnap este távsegítséggel, Ervin és Edith segítségével megműtöttük magunkat, jól vannak a lábaink, a vízfolyajaink, a bőrkeményekedéseink, úgyhogy bízunk benne, hogy ez most nem lesz akadály. Tartsatok velünk, reggel után indulunk. Menned kell, menned kell tovább, csak menned kell, menned kell tovább. Az utunk során többen megállítanak bennünket, így helyiek, hogy honnan jöttünk, hova valósiak vagyunk, és akkor mondtuk, hogy Magyarország. Volt, aki azt mondta, a philadelphiai férfi, hogy paprikás csirke, mondtuk, hogy igen. Aztán volt, akinek mondtuk, hogy Magyarország, és akkor a srác így csinált, hogy my sister Sziget, mondtam, igen, Sziget, Budapest, Big Festival. Most jövünk, egy bácsi mondja, hogy honnan jövünk, mondtuk, hogy Magyarország, Hungria, Orbán, Strong. Mindenki máshonnan ismeri Magyarországot. Sokan kérdeztétek, hogy ami a videó alatt szól dal, az ki énekli, illetve ki a szerző. Én vagyok a szerző, és én éneklem. Szoktam mondani, hogy valami mindig ihleti a dalt, illetve szöveget legfőképp, és ugye első Camino útunk volt, amikor ott voltunk, tavaly volt, most nem tudom, hogy ki mikor látja ezt a videót. Októberben, 2024. októberben voltunk Száriától Santiagoig, egy 130 km-es túrán, és annak a videójához a Feri út közben megálmodta ezt a dalt, az saját érzéseiből összerakva, és így készült el ez a videóhoz egy dal, ami már ez a videó alatt is azt szól biztosan, csak nagyon sokan kérdezték, hogy ez milyen dal, hogy hol lehet hallani. Igazából nem adtunk még neki nagy nyilvánosságot, ugye, de most beszéltük, hogy hazamegyünk és feltöltjük a Spotify-ra, úgyhogy keressetek rá úgy, hogy mi a címe, Feri. Az út. Menned kell, menned kell. Itt is azért ez már a turisztika része. A mai nap első megállója, így 9 km után egy nagyon kis hangulatos kis birtokon vagyunk, szinte megállít mindenki. Iszunk egy jó kávét, a Feri egy jó bort, aztán megyünk tovább, de nézzétek meg, hogy mindenki fel van pakolva, isznak, aztán mennek is.
Bármilyen nehéz is az út, bárhol jársz, mindig visszahúz. Lépteit közt emlékezel, ha felkel a nap, már messze leszel. Nincs benned más, csak a vágy, hogy menned kell. Menned kell tovább, menned kell. Menned kell tovább, csak menned kell. A 30 kilométeres szakasz közepét már elhagytuk. Megálltunk most egy kajára, és nagyon jót tettünk. Itt nagyon, még mindig a krémlevesek meg a káposzta, úgyhogy ez egy ilyen pulucska volt, ami nálunk kell káposzta. Főzelék az leves volt benne bab is, de jó volt. Oda a második sült krumplit tettünk, amit mondtak bordával és spanyolmártással. Egy ekkora nagy gömbölyű oldalas kaptunk, alig tudtam szétszedni, de jó volt a spanyolmártás is, meg minden, úgyhogy most azért nehézkesen megyünk neki a következő 12 kilométernek. Bizony, bizony, és én kértem egy pohár bort, és kihoztak egy üveggel, úgyhogy itt cipelem ebbe az üvegpohárba, nem tudtam meginni, de azért ne izguljatok értem, ez el fog fogyni. Az utolsó kilométereket róljuk a mai napnak. Mondom Feriek, hogy nagyon sokan vannak velünk, mögöttünk, előttünk, mindenhol. Mondhatom. És mondtam, hogy az vigasztal bennünket, hogy mindenki ugyanazt érzi, amit mi. Kemény, mindenki fáradt. Mi is, ők is. Ez is egy alberge egyébként, csak privát szobát kértünk, nézzétek meg, pont elegendő, arra, amire kell, hogy aludjunk, fürödjünk, van saját teraszunk, de fent van bár, minden, úgyhogy lefürdünk és irány a bárba. Bárba a bálba. Kb. Egy fél óra múlva itt fogok így pihengetni és nézni ezt a gyönyörű szép panorámát. 33 km után azért. Bizony. A 7. reggelünkre ébredtünk itt, Padon nevű településsel, egy kis albergében. Egy fantasztikus helyen voltunk. Tényleg azt gondolom, hogy az út során ez egy igazi relax hely volt nekünk, mert minden jó volt, a szállás is jó volt, a környezet is jó volt, szabadtéri terület, tehát itt kicsit tudtunk este kiülni, pihenni, jót vacsoráztunk, jót reggeliztünk, és mindez egyetlen egy személyben egy hölgy csinálja, úgyhogy le a kalappal előtte, és pont azon gondolkodtam, hogy ez egy feltöltődés nekünk is, amikor az ember ezt látja, hogy ilyen szorgos kis menyecskék, asszonykák itt ellátnak bennünket, például közel 50 fős albergében vagyunk, és mindenkire volt egy-két ideje, hogy beszéljem, mindenkihez egy-két mondatot, úgyhogy jót aludtunk, jót reggeliztünk, jót vacsoráztunk, kipihentünk magunkat, a lábunk is talán, most jól keltem reggel, nem is éreztem, most tényleg el is felkezdtem, most nincsen vele bajom. Ma 22-23 kilométer a cél, van, aki azt mondja, ma kemény nap lesz, van, aki azt mondja, hogy nem lesz kemény, nem tudjuk. Megnézzük, gyertek ti is velünk, tartsatok velünk, aztán kövessük az utat. Ma 24-25 fokot mondom, hogy nagyon örülök, jó idő lesz, ma meg holnap. És az utolsó 2 napunkban a beérkezésre az időjárás előrejelzés szerint megint szakadó eső lesz, úgyhogy. Bármilyen nehéz is az út, bárhol jársz, mindig visszahúz. Lépteit közt emlékezel, ha felkel a nap, már messze leszel. Nincs benned más, csak a vágy, hogy menned kell.
Menned kell tovább, menned kell, menned kell tovább, menned kell, menned kell tovább, csak menned kell, menned kell tovább, csak menned kell, menned kell, menned kell. Mögötted hagyott tettek, mondatok, sok ezer gondolat, mi bánt, segít majd az út, indulj, lépj tovább, menned kell tovább, menned kell, menned kell tovább, menned kell, menned kell tovább, csak menned kell, menned kell tovább, csak menned kell, menned kell, menned. A lelked bánatát a fák is síratják, olyan közel jött a múlt, feledni nem tudod, lépj te hidd el, újra éled át. Hiába fárad már minden, nehéz a szíved, a lelked, mögötted túl nehéz léptek, de reggel egy új napra ébre. Nagyon szépen falfestés. Azért úgy látszik, hogy itt kaminyosokra odafigyelnek. A sár az útra fagy, messze még a cél, nincs is talán, de hajt a vágy, még menj tovább, menned kell tovább, menned kell, menned kell tovább, menned kell, menned kell tovább, csak menned kell. Akik előttünk mennek, most találkoztunk velük harmadszor. Ők az első szálláson a videóban is benne vannak, mert nekik volt az egyik hölgynek a születésnapja, és énekeltünk közösen a szülinapi dalt, úgyhogy most nagy happyvel örültek nekünk. Felit fotózták, minden, úgyhogy csináltunk egy közös fotót. Igen. És látjátok, hogy megint az a szituáció, amire egész gyerekkorom óta hivatkozok, hogy a zene összetart, és a zene összefog mindenkit. A zenén keresztül nagyon sok mindenkit megismerünk, nem? És egy ilyen nagyon áthidaló minden szituáción át a zene. És általában mindig ilyen jó érzéssel tölti el az embereket is, meg engem is. Menned kell, ez már tuti. Menned kell. Itt van a kerek 60, ugye? Igen. Nagyon otthonos hangulat fogadott minket, beérve ebbe a településbe, nem tudom a nevét. Mindjárt Caldas de Reybe vagyunk, de falunap van. Lehetnék a színpadra is egyébként. Kipróbáljuk. Na? Na mit látsz? Szintetizátor van a színpadon. Szerintem itt van a helyi zenekar. Sorry. Nem a zenészek. Nem. Megérkeztünk a motelünkhez. Csak gondoljuk, nem? Nem. Tudja, hogy ez lesz az?
Jövünk mai fürdeni. éjszakára motelt foglaltam, mert tudni kell, hogy ezek az albergék, ezek ilyen közös szállók, vagy kétágyas szobák, de mondtam, hogy az utunk során mindent kipróbálunk. Voltunk albergében, voltunk hostelsbe tegnap, ma egy motelbe, de azért erre nem számítottam a motelbe. És képzeljétek el, hogy a kiszolgálás is olyan, hogy van itt egy asztalunk, és sehova nem kell menni. Reggeli, ebéd, vacsora, 24 órában azt mondták, csörögjünk és hoznak ide mindent. Ez pedig a szobánk. Úgyhogy nem sokára csobbanás a medencébe. Igen. Tehát. Reggel 8 óra 2 perc van. Frissen és üdén hagyjuk el ezt a kis motelt, ami szerintem az egyik legjobb szállásunk volt, mióta itt vagyunk. Motel ide, motel oda. Szerintem jobb volt, mint bármelyik hotel. Nézzétek meg, tegnap kellemesen fürödtünk, jót aludtunk. Tény, hogy papírszobák vannak, tehát azért hallottuk, hogy egymásra beszélnek, de ide ebbe a motelbe mindenki ugyanazért jött, amiért mi, hogy lefeküdjenek, aludjanak és ma reggel induljanak, úgyhogy vágunk neki az utolsó előtti napoknak. Na hát akkor hadd szóljon, maradjatok itt, mert tudjátok, micsoda kaland. Mire fel kell a nap, már messze vagyunk. Igen, 8 óra múlott 10 perccel, és már úton vagyunk. Nem fogunk ma sietni, mert az eső ellen elől megyünk, de nem nagy a táv, 21-22 kilométer. Úgyhogy... Beléptünk egy újabb 10-es zónába, 40 km a cél. Több mint 200-hoz képest, azért ez már jó arány. Ismét átléptünk egy újabb 10-es határt, beléptünk a 20-as kilométer szakaszra, jelen pillanatban 29,870 méterre vagyunk a Santiagói katedrálistól. És komolyan mondom, hogy most lehet, hogy a videó elején az volt, hogy milyen messze van, és hogy fáj a lábam, fáj a térdem, fáj mindenem. De azért pont azt mondtam Vikinek, hogy simán lementem volna most Santiagóig, csak ugye bőröngyeink, illetve szálloda mindenkivel előtte fizetve itt padromba, mert akkor erőt érzek most magamból, hogy simán tudnék menni. Egyébként én is, csak mivel a repülőnk még jóval 6 nap múlva megy, ezért teljesen jó, hogy tartjuk azt az menetet, amit ez a Gronze nevű appal jövünk, és mindenki azt tartja, amit az ajánl, azt csináljuk mi is, és ő ezt ajánlotta, hogy ma itt Padromba szálljunk meg, és innentől holnap 20, inkább nem is 20 szerintem, még lesz abból 30 is, mire beérünk egyébként. A kilométer kő szerint ennyi, de 29, de azért gondoljatok bele, mire kitérünk, betérünk, hogy lehet, hogy még holnap egy 30-as vár ránk. Igen, és fúj a szél nagyon, lehet, hogy kevésbé tudjátok érteni, amit mondunk. Padrón. Halló! Tessék beszállni. Tök jó szobánk van, nézd meg! Vízforraló? Megint, igen, van vízforraló, tetőtéri szoba, jó kis fürdőszoba, nagyon-nagyon-nagyon rendes személyzet, nagyon kedves itt a tulajdonos, mindent intéznek, vacsorát, reggelit, úgyhogy szerintem ma éjszaka nem lesz gond. Ha csak nem fog esni az eső, akkor az ablakot verni fogja, de se baj, utolsó éjszakánk van ezen a részen, úgyhogy nekem tetszik, megint jót foglaltam. Így van. Fú, akkor ágyunk van, 2 nagy ágyunk van. Nagy szekrények. Igen.
Na, az gyorsan hadd mondjam el még, amíg az idő engedi. Egyetlen egy dologgal nem tudok azonosulni. Az, hogy mindenhol egy lepedő a takaró, és adnak hozzá egy plédet, hogy azt tegyük rá. Mindenki azzal takarózik. Én biztos nem. Hát csodálatos, szép, jó reggelt kívánunk mindenkinek. És ha minden jól sikerül, a Jóistenkés úgy akarja, ma beérünk Santiagóba. Ahogy egész héten is említettük, hogy az időjárás lehet, hogy nem a legjobb arcát mutatja, de most is elégedett vagyok vele egyébként, és nem volt olyan nagy átmenet. Úgyhogy megyünk és gyaloglunk, nem tudom mennyi kilométer van még vissza. 30 kilométer. Tehát az El Camino útból, a portugál útból még nekünk 30 kilométer van vissza, így talán 250. Több, 260 valamennyi lesz a vége. De majd ezt este összeadjuk, mert hogy a Stráván folyamatosan követjük a kilométereket. Megvan a vezetőnk. Nagyon jól haladunk, reggel 10 óra 5 perc van, és beléptünk a 10-es kilométerkövekbe, 19,360 méterre vagyunk, úgyhogy közeledünk. Buenos días! Uraim, hölgyeim! Sziasztok! Na Mizu! Szia! Az utunk során annyiféle emberrel találkoztunk. Tolókocsisa az idén nem, de voltak nagyon sok mozgássérült, meg idősek, meg minden, és most itt előttünk is megy egy úr, és mondtam is a Ferinek, hogy minden elismerésem az övé, 19 kilométerre van a céltól, és nézzétek meg, beteg a lába, fáj a lába, be van kötve, de csinálja. És pont arról beszélgettünk a Ferivel, hogy erre az útra, a Caminóra nem jön olyan ember, aki nyavajok, hogy nem megyek, nem csinálom, nem találkoztunk senki ilyennel, mindenki pozitívan állt. A belső dolog, egy dolog, hogy mit gondol az ember, hogy nagyon nehéz visszafordulni, de kifelé senki nem mondja, mert mindenkit hajt a cél, hogy Santiagóba beérjen, mint ő is. Hola. ...216, 220-25 órát gyalogoltunk, úgy persze alvással, de hogy azt együtt töltöttük a Ferivel ketten, megállás nélkül, 0-24-ben együtt voltunk, iszonyatosan sokat beszéltünk, iszonyatos sokat gondolkodtunk, iszonyatos sok ötletünk volt, jó is és rossz is, úgyhogy, de majd a végén még erről beszélünk. Úgyhogy az a lényeg, hogy 225 órája indultunk neki ennek az útnak, és hamarosan befejezzük. Egyébként pont, hogy jó, amit mondasz, mert mindig az van a fejemben, nem tudom, hogy mikor, lehet, hogy az út elején jött ez a gondolat, hogy van egy bőröndöm, amiben sok mindent belerakok az életemből, és hogyha mondjuk majd amikor vége lesz, mert hát ez a természetes dolog, hogy egyszer vége lesz, és elkezdem majd kinyitni a bőröndömet, és szedem ki belőle az emlékeket, nyilván, a megélt pillanatokat, akkor meddig fogok jutni? Nekem nagyon sok van. Igen. Nagyon sok van, hál' Istennek, és sokáig fogom majd szedegetni, nézegetni, és még azért picit még akarok belerakni a bőröndbe. Igen, és pont ezzel arról beszéltünk, hogy valakivel beszélgettünk, aki mondta, hogy több mint ugye 1000 éve jönnek ezen a zarándokúton, zarándokolnak, és épp a déd nagymamám jutott eszembe szegény, aki 1902-ben született, tehát simán belefért volna neki, hogy ő is eljöjjön. Igaz, hogy az még csak 100-valahány éve, tehát nem 1000, de ha megtehette volna a 900-as évek elején, hogy ő egy ilyen úton jöjjön, a nagy vallása miatt, a katolikus vallása miatt, szerintem ő lett volna az első, aki ezt megtette volna, és a múltkori úton
Volt egy srác, akitől kérdeztük, miért jött el, azt mondta, hogy a szüleiért, mert hogy nekik nem volt lehetőség erre eljönni, pedig életük legszebb útja lett volna. És ma valahogy éjjel a mamámmal álmodtam, a dédi mamámmal, minden, úgyhogy biztos, hogy itt vannak ők, ezért most én azt gondolom, hogy megyek értük is ezen az úton. Az utolsó 10 kilométer. Kilométer. Egymást húzzuk fel. Most már fél lábon is. Talán. De azért még ez se semmi. 9 kilométer. Hova megyünk fel, de nézd. Nyolc kilométer. Egy jó ebéden túl vagyunk, és már csak 7 kilométer. A tegnapi napot 236 kilométerrel zártuk. Most jelezte az órám a 22. kilométert ma. Tehát jelen pillanatban 258 kilométernél járunk. És nem tudom, hogy mennyi, 6, 5, nem tudom, 7 körül valami még hátra van, úgyhogy így állunk. De nagyon jók a viszonyok, így a terepviszonyok, mert szerintem mi innét már látjuk a katedrálist, ha minden igaz, mert csak 7 kilométerre vagyunk, és így a távolból felcsillan egy-két torony, lehet, hogy az a katedrális tornya, de nem biztos, de szerintem hamarosan, nem tudom, hogy mennyi fog még eltelni ebből a videóból, de nem sokára látni fogjátok, hogy beérkezünk Santiagóba. A 6-os szakaszban vagyunk, úgyhogy már nagyon megyünk a finish felé. Már tényleg csak néhány kilométer. 5 kilométer, és egy kicsivel több, de ott leszek. Ahogy fogynak a kilométerek, pont, hogy úgy fogy el inkább magamat mondok, úgy fogy el ez a kalandvágyérzés, hogy most már nem sokára vége van, és tudom azt, hogy mi fog következni. Beérünk, mert eddig mindig arra gondoltam, hogy reggel felkelünk, és nem tudjuk, hogy mi fog történni. Eső lesz, szél lesz, eszünk, iszunk, hova jutunk, mit látunk, de most már itt tudom, hogy nem sokára látom a katedrális teret, vagy a katedrális terét, és utána már csak szabad foglalkozás, de azt is rögzítjük. Bármilyen nehéz is az út, bárhol jársz, mindig visszahúz. Lépteit közt emlékezel, ha fel kell a nap, már messze. Fogynak a kilométerek, beleléptünk a 4 kilométeres szakaszba, úgyhogy most már tényleg nincs csak hátra, gyertek. Menned kell tovább, menned kell. Menned kell tovább, menned kell. Menned kell tovább, csak menned kell. Menned kell. Most már nyugodtan mondhatom, sőt biztosan, hogy a finishben vagyunk, mert a dobogón is 3 hely van, itt is a 3 kilométer van, úgyhogy a harmadik helyet már biztos, hogy megcsináltuk, megyünk tovább és nézzük a többit. Mögötted hagyott tettek, mondatok,
Sok ezer gondolat mi bánt, segít majd az út, indulj. Feljutottunk a dobogó második fokára is, a 2 kilométernél vagyunk. Sajnos az 1-es kilométerkőt, vagy az 1-estől számított kilométerkőt nem találjuk, vagy nem látjuk, de szerintem már közel vagyunk a katedrálishoz, lehet, hogy már az 1-nél is kevesebb. Most vagyunk 1 kilométerre pont a Google térkép alapján. A városban nincsenek kirakva kövek, úgyhogy szerintem néhány percen belül érkezés van. Bizony. Olyan közel jött a múlt, feledni nem tudod, lépj te hiddel, újra élet át. Hiába fárad már minden, nehéz a szíved, a lelked, mögötted túl nehéz léptek. És azt beszéljük Ferivel, hogy már olyan ismerős utcák, ahol ott a katedrális, előttünk már ott az út. Megint csak elérzékenyülök egyébként, ahogy közeledünk oda. Nagyon sok volt most a németországi Camino zarándok, de sajnos egyetlen egy magyar hanggal nem találkoztunk. Nem hallottunk magyar szót, csak egymástól. Nem nagyon, sőt, igen, abszolút nem. Viszont, na most érkezünk a térre. Ez már tényleg csak pár lépés. Igen, azt kell, hogy mondjam, hogy szerintem mindenkinek megdobban itt ilyenkor a szíve. Az enyém nagyon. Igen, és itt a rengeteg, nézzétek csak. Átkapcsolok nektek, hogy lássátok, hogy mennyien érkeznek meg a térre. Értelen nem is tudom, hogy merre vagyunk. Itt vagyunk a katedrális elején. Tavaly a katedrális másik oldaláról ja, érkeztünk be, és most nézzetek, mennyien ülnek a földön, mi is leülünk közéjük. Megérkeztünk! Hogy megjöttünk, megint csak itt vagyunk. Megcsináltuk, itt vagyunk. Hello! Hello! És itt a katedrális mögöttünk. Oda szép. Csak hámulok és bámulok. És köszönjük szépen mindenkinek, aki velünk tartott. Megjöttünk, itt vagyunk. Nem is tudok mit mondani, úgyhogy gratulálunk magunknak. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Vége, itt a vége, fuss el véle, megérkeztünk Santiagóba, itt vagyunk a katedrális előtt. Egy csodálatos úton vagyunk túl, kereken 200, mindjárt mondom mi a vége. 265 kilométert csináltunk meg, ez a miénk, ez benne van a mi lábunkban, benne van a csípőnkben, a testünkben, a lelkünkben, a szívünkben, és nézzétek meg, hogy örülnek mások is, mi is boldogok vagyunk, úgyhogy köszönjük, hogy velünk tartottatok, a portugál El Caminót kipipálhattuk.